Nos, hát üdvözlök mindenkit, én Benni vagyok, és a mai videóban meg fogom nektek mutatni, hogy hogyan tudtok saját zenét berakni My Summer Car, illetve My Winter Car játékba. Először is nyissatok meg egy böngészőt. Én most a Brave-et fogom használni, mivel ugye itt nincsenek reklámok. Kimásoljátok az URL-jét, itt csak rákattintotok a címsorra, de szerintem senkinek sem kell lemagyarázni. Ctrl-C-zzétek, tehát másoljátok. Ide beillesztitek Ctrl-V-vel, letiltjátok az értesítéseket, és rámentek, hogy Dovland. Ide a letöltések mappába töltsétek le. Jó. Azután a játéknak nem felel meg az MP3 fájl, ezért nektek át kell konvertálnatok OGG fájlba. Én most ezt választottam ki. Rámentek, hogy Dovland, miután átkonvertálta Dovland, rámentek, és igazából ugye ez OGG fájl, azzal a kettesen ne foglalkozzatok, az azért van, mert már sokszor letöltöttem. Megnyitjátok mappába, és bemásoljátok, helyelemez C, tehát igazából megkeresitek a játék fájlát, nem tudom, hogy ti hova töltöttétek a játékot, én most a C lemezre töltöttem, tehát helyelemez C, programfájlok, Steam, Steam Apps Common, és itt a My Summer Car nevezetű játék. Ha máshol telepítettétek a játékot, akkor ugyanez csak helyi lemez D, H, E, F, nem tudom milyen lemezetek van még. És itt nem a mods, hanem a rádió, vagy a CD1, CD2, CD3-ba tudjátok betölteni. Én most a rádióba fogom. Annyi, hogy a boomboxba CD-t nyilván nem tudtok belerakni, mivel a játékban nem lehet. Itt beillesztitek a fájlt, és ezután sem ennyi még, nem át kell neveznetek, Track 1-re, tehát track 1-re átnevezitek, vagy ha van már egy track 1, akkor nem nevezhetitek át ezt is track 1-nek. Tehát mindig a következő számra kell átnevezni. My Winter Carnál szintén ugyanúgy a rádió, beillesztitek, átnevezitek, így. De hogyha már nektek van track 1, track 2, track 3, akkor nyilván track 4-re kell átnevezni. És igazából ez röviden ennyi, de emelhetünk, leellenőrizhetjük gyors a játékban, úgyhogy meg is mutatom. Nos, hát itt vagyunk benne a My Summer Carban. Úgyhogy nagyon fontos, nem fog működni még így a zene, hanem itt rá kell, hogy Import Music Files. Én ezt mindig megcsinálom. Igazából itt végigfuttatja az összes tracket 0-tól 100-ig, azt hiszem, a CD-knél is, és igazából így ellenőrzi. Itt Continue, bent is vagyunk, és itt már csak annyi a tendőtök, hogy fogjátok, itt van a rádió, remélem van benne elem, de lehet, hogy nincsen, akkor az file, igen. Nos, ha betöltöttük az elemeket, akkor lecsukjuk a takarót, és elindítjátok. Átkapcsoljátok, és már megy a zenétek. De én most ezt lehalkítom, de egyébként, hogyha felhangosítjátok, akkor megy. És már megy is a zenétek. De én ezt most lehalkítanám, mert nem szeretnék szerzői jogot kapni rá. És igazából ez ennyi. Semmi nagy ördöngőség. Letöltitek YouTube-ról, átkonvertáljátok OGG-be, bemásoljátok a játék fájlaiba, és át kell nevezni track 1-re mindig. És hát track és amelyik szám következik mindig. Tehát mindig át kell nevezni track valamennyire. Ezt jegyezzétek meg, mert anélkül tudtam, ma nem fog működni. És ez a videó ennyi is lett volna. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek. Ha tetszett, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot. Várjuk titeket a következő videóban. Sziasztok!